hogyan vagy hogy jobban tetszik, miért lett író? Ez azért egy jó kérdés, mert én egy képeskönyvet írtam végül is, de ez már eleve egy ellentmondás, egy képeskönyvet írni, tehát igazából rajzolónak érzem magam, tehát egy történetet rajzokkal mesélek el, és itt a szövegrész, ami gyakorlatilag a képek alján pár sorban megjelenik, az inkább egy fogózkodó, egy illusztráció a könyvhöz, és ezért nem is igazán tartom magam miatt úgy írónak, meg is ijedek ettől a kérdéstől. Akkor a képekhez születtek utólag a szövegek, vagy a szöveghez készültek utána utólag a képek? Arról van szó, hogy én eredetileg egy animációs rendező vagyok, tehát egy animációs filmeket készítek, és én úgy készítem az animációs filmjeimet, hogy kitalálok egy történetet, amit a képekkel mesélek el, és így igazából a szöveg az a képhez készül, tehát tartalmilag erősíti a megértést. Értem. Miért pont a Móránál jelent meg a könyv? Azért a Móránál jelent meg a könyvem, mert én a Móra kiadót tartom a legnagyobb névnek, de nem csak én, hanem még elég sokan mások. És amikor ez a könyves ötletem megszületett, és elkészítettem az első vázlataimat, akkor úgy gondoltam, hogy most ezzel elkezdek házalni a kiadóknál, és összeszedtem minden bátorságomat, és a Móra kiadóhoz bekopogtattam, és végül is nem dobtak ki, tehát azért a Móránál jelent meg a könyvem, mert én őket tartom a legnagyobb kiadóknak, és végül is szóba lettek velem. A könyv illusztrációi inkább rajzfilmek képi világára hajaz, vagy pedig inkább a klasszikus gyermekillusztrációkra? A könyvnek az illusztrációi abszolút a rajzfilmek világából indulnak ki, tehát én itt igazából az elején nem is grafikában, hanem animációban, mozgásban gondolkoztam. Tehát nyilván fel kell építeni a figurát és a hátteret, ami egy abszolút grafikai feladat, de ugyanakkor egy animációs fejében rögtön ott van az a feladat, hogy ezt én hogy fogom megmozgatni, és nyilvánvalóan ez benne van a grafikákban, ez a lehetőség, hogy könnyű legyen utána animálni a figurákat is, és a háttereket is. Ki a kedvenc kortárs szerzője magyar? Mese. Hát a férjem Parakovács Imre. Ő a legkedvencebb. Rendben. Az utolsó kérdésem pedig az, hogy mit olvasott utoljára? Igazából én nem olvasni szoktam, hanem hangos könyveket hallgatok, mert egy animációsról azt kell tudni, hogy egész nap a számítógép előtt ül, és így a nap végére már semmit nem lát. Tehát igazából nekem egy gyötrelem maga az olvasás, és azóta bővült nagyon az irodalmi ismeretem, amióta megjelentek a hangos könyvek, de abban mindenevő vagyok, tehát fogalmam sincs, hogy mit hallgattam utoljára, a Gólya Kalifától kezdve az összes mixáton át, minden, tehát falom a könyveket ilyen értelemben, és most így hirtelen nem is tudom, hogy melyik volt az utolsó. Talán a Pendragon legenda. Köszönöm szépen a beszélgetést!